Na, hello, sziasztok, srácok! Tessék, Én Krisz vagyok, ez pedig a Szín Özön. Hát mindjárt elválik, hogy miről is van ugye szó. Ez egy olyan játék, amit mindjárt meg fogtok tudni, egy picit idegölő lehetséges. tessék, Nem hozzád beszélek, maradj csöndbe, éppen máshoz beszélek. tessék, Mondom, maradj csöndbe, kérlek, légy szíves. tessék, Légy szíves, maradj csöndbe. tessék, Köszönöm. Na, tessék, nem hozzád beszélek, fogd már be. tessék, Nos, srácok, tessék, hát nézzük mi is ez. tessék, Hogy is kell ezt? Várjatok egy picit. tessék, Mégsem. mégsem, Mégsem. mégsem, Na akkor szint kell választanunk, úgy nézem. tessék, Mondom, szint kell választani, ugye? tessék, Piros, piros, zöld, zöld, sárga, tessék, sárga, tessék, a süket eget rád, sárga, tessék, sárga, sárga, lila. lila, Oké, tessék, oké, nincs több, rendben. nem talált, Hey, de vicces volt. Mégsem. tessék, Új játék. biztos új játékot akarsz kezdeni? Igen. Kezdheted a játékot. Fehér, Fehér, zöld, zöld, piros, tessék, piros. tessék, Ne idegesíts föl. Piros, tessék, piros, piros, sárga. sárga, Rendben. fekete, fehér, fehér, Most akkor kettő van jó helyen, vagy hogy is van? zöld, Milyen zöld? Mégse. tessék, Mégsem. mégsem, Fehér. fehér, Zöld. zöld, Kék. kék, Piros. lila, Mégsem. mégsem, Milyen liláról beszélsz? Nem is mondtam. tessék, Piros. piros, Rendben. fekete, fehér, fehér, Na tehát srácok, kettő jó helyen van elvileg. tessék, Fehér. fehér, Zöld. zöld, Narancssárga. tessék, Narancs. narancs, Rózsaszín. rózsaszín, Rendben. fekete, fehér, Akkor nem az. tessék, Fehér. tessék, Fehér. fehér, kék, Milyen kék? Nem mondtam kéket. Mégsem. Tessék. Mégsem. tessék, Mégsem. mégsem, Citromsárga. tessék, Sárga. sárga, Kék. kék, Lila. lila, Rendben. fehér, Na, kettő van jó helyen, srácok. tessék, Fehér. fehér, Piros. tessék, Piros. tessék, Piros. lila, Nem lila, piros. tessék, Mégsem. mégsem, Piros. piros, Kék. kék, Rózsaszín. tessék, Rózsaszín. rózsaszín, Rendben. fehér, fehér, Nos, srácok, akkor szerintem a fehér meg a rózsaszín az jó helyen. tessék, Nem. zöld, Milyen? tessék, Ne mérgelj föl, hallod? tessék, Ne mérgelj föl, mégsem. tessék, Mégsem. tessék, Mégsem. mégsem, Fehér. fehér, Lila. lila, Kék. kék, Zöld. zöld, Rendben. tessék, Rendben. fekete, fehér, Akkor melyik van itt jó helyen? tessék, Fehér. fehér, Zöld. zöld, Piros. tessék, Nem piros. Sárga. Sárga. sárga, Narancs. narancs, Rendben. fekete, fehér, Fehér. fehér, Zöld. zöld, Mégsem. mégsem, Kék. kék, Piros. piros, Sárga.
Sárga. Rendben. Tessék. Rendben. Fehér. Fehér. Zöld. Zöld. Fehér. Fehér. Piros. Piros. Sárga. Tessék. Sárga. Sárga. Rendben. Tessék. Rendben. Tessék. Rendben. Fehér. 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 És már csak 2 kör maradt. Tessék. Nem hozzád beszélek. Tessék. Maradj csöndbe. Tessék. Fogod be? Befogtad? Tessék. Fogd be. Tessék. Jó vagy? Tessék. Zöld. Zöld. Fehér. Fehér. Piros. Piros. Kék. Kék. Rendben. Tessék. Rendben. Tessék. Rendben. Fehér. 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 Melyik az vajon, amelyik nem kell oda? Tessék. Zöld. Zöld. Fehér. Fehér. Piros. Piros. Melyik lehet az? Tessék. Lila. Lila. Rendben. Tessék. Rendben. Tessék. Rendben. Fehér. Fehér. Bazd meg. Fehér. Bazd meg. Ezt kellett volna kitalálni. Hi, de Zöld. vicces, de Fehér. vicces. Ezt kellett Zöld. volna kitalálni. Tessék. Új játék. Új játék. Új játék. Új játék. Tessék. Új játék. Új játék. Tessék. Új játék. Tessék. Új játék. Tessék. Bazd meg, ne idegesíts fel. Tessék. Új játék. Tessék. Új játék. Tessék. Új játék. Tessék. Új játék. Új játék. Hallod? Tessék. Ne tessék eljé! Új játék. Tessék. Új játék. Tessék. Új játék. Tessék. Bazd meg, szájba ruglak. Új... Tessék. Tessék. Nem tessék, nincs tessék. Új játék. Tessék. Bazd meg, fölmérgel. Fölmérgel, fölbasz agyilag. Tessék. Új játék. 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 Új játék. Tessék. Bazd meg, ez nem érti. Tessék. Föl, srácok, fölbasz agyilag, komolyan mondom. Ez nem érti, amit mondok neki, vagy nem tudom, mi van vele. Új játék. Tessék. Új játék. Tessék. Új játék. Tessék. Új játék. Tessék. Új játék. Kezdheted a játékot. Köszönöm, végre, köszönöm. Tessék. Piros. Tessék. Piros. Lila. Nem lila, mégsem. Tessék. Mégsem. Mégsem. Piros. Piros. Zöld. Zöld. Sárga. Sárga. Fekete. Tessék. Fekete. Tessék. Fekete. Tessék. Lila. Lila. Nem lehet megetetni, úgy látszik. Tessék. Rendben. Fehér. Piros. Piros. Sárga. Sárga. Rózsaszín. Rózsaszín. Kék. Kék. Rendben. Nem talált. Köszi szépen. De aranyosan rögsz. De azért bazd meg, de azért bazd meg. Tessék. Piros. Piros. Sárga. Sárga. Fehér. Fehér. Lila. Tessék. Lila. Lila. Rendben. Fehér. Fehér. Piros. Tessék. Piros. Tessék. Piros. Lila. Nem lila. Tessék. Mégsem. Mégsem. Piros. Piros. Fehér. Fehér. Mégsem. Mégsem. Nem az lesz. Tessék. Ö... Tessék.
kék, kék, fehér, fehér, sárga. tessék, Sárga, sárga, rendben. fehér, Piros, tessék, piros, piros, zöld, zöld, fehér, fehér, kék. kék. Rendben. Nincs több. Rendben. Fehér. Szabad a gazda. Biztos megmondom a megfejtést? Igen. Ezt kellett volna kitalálni. Lila, lila, narancs, Na jó van, srácok, fehér. ennyi elég volt belőle, mert komolyan mondom kiégek ettől a játéktól. Tessék, Ha van kedvetek, próbáljátok ki ti is. tessék. Ennyi lett volna, köszi, hogy megnéztétek ezt a videót, és aki még nem tette meg, iratkozom föl, és dobjatok egy lájkot a videó alá, mert én ma estére kikészültem szó szerint, úgyhogy hello, sziasztok, pacsi mindenkinek!